szerelme beteljesedik, de hirtelen nem párt akadályjal talál. Kezdődik. Tudod, mikor kezdődik? Mikor? Ez kizárt dolog, mert nem tudom. Egy, két, há, és... Külön fel. Mi legyen? Komcsi? Oké. Csávere. Mit nem azt mondtad, hogy 9-ed van, te meleg? 49. 49, ezt mondtad. Micsoda? Rafinált. Nem csípom azt az embert. Szia, bátyus helyzet. Mit csináltok? Megy egy kör csak késsel. Én benne vagyok. Darkucit. Akkor ne lőjétek. Oké. Hi. Oké. Ott van a mögöttünk. Ne szaladj! Ne szaladj! Visszapattant Keti a rásálóról!